A borult idő ellenére derűs hangulat uralkodott szerdán a Varga Zoltán sportpályán, hiszen az MTK a tavalyi évhez hasonlóan idén is több partneregyesületi tornát rendez. Ezúttal az U9-es korosztályon volt a sor. Igyekszünk végigmenni U11-től egészen U7-ig minden korosztályban. Minden ilyen tornára meghívjuk az összes partneregyesületünket. Pillanatnyilag 23-on tartoznak a programunkba. Ebből a 23 csapatból ma 10-en fogadták el a meghívásunkat, és összesen 12 csapat képviselteti magát. Az újak közül az Esztergom van itt, az Abonyi KIDFC, a többi csapat ő már viszonylag rendszeresen szerepelt eddig is ezeken a tornákon. Igen, mondhatni, ez már egy régi házasság, az MTK és a Gödöllők között. Annyi különbsége, hogy ez egy jól működő házasság, azt mondhatom. Ez az első ilyen partneregyesületi tornánk, amire eljöttünk a kicsikkel, ugye az U9-esekkel. Eddig két mérkőzést játszottunk, az MTK-nak a korosztályos csapata ellen, illetve az U8-osok ellen. Abszolút meg vagyunk elégedve a tornával, jók a visszajelzések a gyerekek oldaláról is, úgyhogy örülünk, hogy itt lehetünk, köszönjük a meghívást. Augusztus végén kötöttünk az MTK-val egy partner szerződést, ami szakmai utánpótlás szakmai vezetőnk egyébként Fülöp Lajos, aki az MTK-nál is utánpótlás edző tisztségben van. Innen is nyilván a kapcsolat, kötöttünk egy partner szerződést, melyben akár edzéslátogatottságok, edzésanyagok, vagy ilyen felkészülési tornák szerepelhetnek. Ugye maga a Bozsik torna, ahol részt vesz a mi kis esztergomi csapatunk, ugye ez a Dorog körzetéhez tartozik, ugye Komárom-Esztergom megyébe, ahol van egy pár falusi csapat, kisvárosi csapat, de a fővárosi viszonylatokhoz képest nem olyan nagy a merítés, illetve az ellenfélszerzési lehetőség, úgyhogy amikor ide eljövünk és van sok ellenfelünk, akkor ez mindenféleképpen jó. Ellenfelekből pedig nem volt hiány, melyeket fiataljaink sem győztek sorolni. Játszottunk a harmadik kerület, és a Dunakeszi. Milyen eredmények születtek? Hát mindegyiket meg tudtuk nyerni. És mit mondott az edzőtök a meccsek előtt, hogy mit vár el tőletek? Hogy középen legyen. Hát meg érezzük jól magunkat. Milyen poszton játszotok? Hát még nincs ilyen, fölküld 4 embert a pályára, és ők eldöntik. És én kapus. Te vagy a kapus? Igen. És miért pont kapus lettél? Nem tudom, mert szeretek lenni. És mi a cél a mai napra nektek? Hát megnyerjük a tornát. Minden meccsen ezt szoktam mondani meccs előtt, hogy érezzék jól magukat és élvezzék a játékot, illetve tegyenek meg mindent azért, hogy a pályán jól érezzék magukat. És egyébként azt még elmondtam, hogy próbáljanak meg az edzéseken tanult alapelvek alapján focizni, és akkor mi elégedettek leszünk. A partneregyesületi tornák nem csak remek fejlődési lehetőséget biztosítanak a játékosok számára, de lehetőséget is, hogy később akár klubunk kék-fehér mezében lépjenek pályára. Az elsődleges célja természetesen a játékosok fejlődése, másodlagos célja az, hogy kapcsolatokat építsünk, érezze mindenki, hogy ez a partneregyesületi program, ez egy közösség, és természetesen a kiválasztás is célunk, tehát aki itt kidugja a fejét és ki tud emelkedni a partneregyesületi játékosok közül, azt természetesen meghívjuk MTK Budapest próbaedzésre, és van esélye a korosztályos csapatunkba kerülni. A célunk igazából nekünk az, hogy a tehetséges gyerekeket, akikben érzünk annyit, hogy magasabb szinten is megmutassák magukat, szeretnénk az MTK-nak minél előbb megmutatni. Van egy ilyen kapcsolatunk is az MTK-val, hogy ezeket a gyerekeket már edzésekre elengedjük, tehát ott heti akár egy-két alkalommal az MTK-nál is tudnak edzeni, U10-es korosztálytól fölfele. És nyilván minél több olyan tehetséges labdarúgót szeretnénk kinevelni, akik később akár válogatott szinten, vagy NB szinten is meg tudják magukat mutatni.